Üdvözlet mindenkinek! Ezt a tartalmat azért készítettem, mert 2025. április 30-án végre megjelent teljes verzióban napjaink egyik leginnovatívabb városépítője, a Memoriapolis. Több mint 3 évtized kellett hozzá, hogy végre megszülessen egy olyan city builder, amely nem kizárólag egy korszakra koncentrál, hanem történelmi kontextusba helyezi a városépítést az ókortól egészen az ipari forradalom koráig. Bár a korábbiakban már volt vele néhány próbálkozásom, ám a készítők ígérete szerint a korai hozzáféréshez képest is rengeteg új változás történt ebben a játékban. Hölgyeim és uraim, az Andrews City Life csatornáján tehát most elkezdem nektek bemutatni a Memoriapolis játékot, amely a tervek szerint egy 5 részes gameplay sorozat lesz, korszakonként bemutatva egy igazán érdekes és színvonalas városépítőt. Tartsatok velem, és ha eddig még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok fel a csatornára, hiszen itt heti rendszerességgel a legérdekesebb gazdasági, stratégiai és városépítő játékokat láthatjátok. Az első dolog, ami rögtön szembetűnő a korábbiakhoz képest, hogy ugyan hasonló térképpel tudunk próbálkozni, mint az eddigiekben, hogy ezen viszonylag nagy térképen belül is lehet választani, tehát például akár mondjuk itt is elkezdhetjük fölépíteni a mi városunkat, és mivel különböző helyek vannak, akkor kezdjük el itt fölépíteni a várost a folyó mentén. Nekem ez azért tetszik ez a hely, mert hogy eléggé sík a terep, kevés heggyel kell számolnunk, illetve eléggé nagy a rendelkezésünkre álló hely. Rakjuk is le rögtön akkor a villát, ami egyben a főhadiszállásunkat is fogja jelenteni. És akkor rengeteg sok minden megváltozott valóban az alapjátékhoz képest, csak kapkodom a fejemet, hogy mennyi mindent átalakítottak, teljesen átrendezték az egész kezelőfelületet. Itt lesz az, hogy milyen irányba visszük el a várost, 6 különböző választható irány van, termelésfókuszú, katonai, vallási, oktatási, kereskedelmi, illetve politikai irány. Itt található, ez is máshol volt, kevésbé modernizált, kevésbé letisztult formában jelent ez meg eddig. Most kicsit funkcionálisabban néz ki, de jobban elkülönül a kezelőfelület a játék képétől, tehát rendelkezésünkre álló arany, a blueprintek, ezek kellenek ahhoz, hogy majd újabb és újabb épületek építésének lehetőségét teremtsük meg, vagyis ezekkel lesznek a különböző technológiák kifejlesztéséhez. Memóriapontok, ezek talán eddig nem voltak, de azt írja, hogy ezek ahhoz kellenek majd, hogyha megőrizzük az előző korszaknak az épületeit, mert hát majd ilyet is lehet, de nyilván ez majd csak a középkorban lesz inkább releváns. A polgárok, egyelőre 1 polgárunk van, és 20 darab munkásunk, illetve itt található a 3 legfontosabb nyersanyag, az étel, a fa, illetve a kő is. Teremtsük meg először is az alapvető feltételeket, úgyhogy akkor a fűrészüzemmel kezdenénk. Próbálom olyan helyre rakni, hogy lehetőleg minél több fát tudjunk kitermelni, illetve itt már rögtön ki is tudjuk terjeszteni a fennhatóságunkat, vagy ebbe az irányba, vagy ebbe az irányba. Az a lényeg, hogy ez a 2 kör ez lehetőleg így érjen össze. Ide már nem tudom rakni, de ide még igen. Hogyha ebbe az irányba terjesztem ki ezzel a kabinnal a városnak a területét, vagyis ahol építkezni tudok, akkor ide rögtön be is tudom építeni, amint fölépült ez a felfedező kabin, a favágót. És így már sokkal több
fát tudok kitermelni a területről, mondjuk itt tudom maximalizálni ezzel a 11.371-jel. Ez rögtön a játék elején fontos, hogy így helyezzük el az épületeket, mert a nyersanyagok igencsak komoly korlátként fognak jelentkezni. A másik dolog, amiről mindenképpen gondoskodni kell, az még majd a kő lesz. Követ majd itt fogunk lentebb találni, és itt 3 különböző nyersanyagot is lehet rögtön kitermelni, követ, homokot, illetve majd agyagot is, de most még csak a követ tudjuk kitermelni, ez nekünk jó is lesz rögtön az elején, illetve gondoskodjunk még arról, hogy elegendő mennyiségű ennivaló is legyen. Itt fönt lehet azt látni, hogy mennyi a készletünk, illetve itt pedig azt, hogy ez mennyivel növekszik, illetve csökken ciklusonként. Most például itt az ételt, hogyha megnézzük, akkor 3,2-vel csökken ciklusonként, de nyilván, ahogyan egyre többen leszünk, ez majd egyre nagyobb lesz, ez a fogyasztás. Tehát ez is egy sajátossága ennek a játéknak, hogy időről időre bizony újra kell terveznünk, újra kell gondolnunk, főként az élelmezési stratégiánkat, mert a város az magától fog növekedni. Nézzük meg a különböző épületeket, mi az, amit ki lehet oldani. Ezt a 3 épületet már alapból megkaptuk, és akkor itt lehet majd ezekkel mit kezdeni, abban a pillanatban, amint teljesítettük a szükséges követelményeket, például itt, hogyha sikerül elérni a családi örökség szempontjából a 2. szintű antikvitást, akkor tudok kerámia műhelyt építeni. Ez még nem magát az építést fogja jelenteni, csak azt, hogy megteremtem az építésnek a lehetőségét. Hogyha megvan a 112 fa, a 150 kő, illetve a 100 pénz, az már rendelkezésünkre áll, akkor lehet tovább fejleszteni a város központját. Illetve itt vannak különböző jellemzők, mint például a városnak a raktározás, a kereskedelmi utak, várostervezés, a különböző barrikádok, amelyek majd a város védelméhez fognak hozzájárulni, ezeket fokozatosan fogja majd kioldani a játék. És itt található az Esplanade, amit leginkább sétányként lehetne lefordítani, de ez igazából a különböző mérföldköveket jelenti, új korszakként került be az ipari forradalom kora, eddig 3, illetve 4 korszakkal lehetett játszani. Amikor én utoljára játszottam, március környékén, akkor még csak 3 korszak volt, tehát ehhez képest is elég sokat sikerült fejlődni. A farmok közben maguktól terjeszkednek a térképen, itt pedig majd meg lehet növelni a termelést, ezt most így tegyük is meg gyorsan, hogy legyen elegendő rendelkezésre álló fánk, illetve kövünk is ahhoz, hogy föl tudjuk fejleszteni a városházát. Ez ugyanis feltétele annak, hogy bármit is tudjunk csinálni. Utakat azt nem kell építeni, azok maguktól fognak megépülni, mint ahogyan, és ezt is lehet itt látni, a különböző negyedek is maguktól épülnek meg, tehát felejtsük el azt, hogy nekünk kell a zónákat megalkotni, itt ezek maguktól fognak fejlődni. Tudjuk is fejleszteni a Villa Domitianust. Nem évek vannak a játékban, hanem különböző ciklusok. 1200 ciklus van arra összesen, hogy az ókornak a feltételeit teljesítsük. Akkor teljesítjük az ókornak a feltételeit, hogyha sikerül egy világcsodát megépítenünk, legalábbis ez az eddigiekben így volt. Sikerült elérni a második szintet, most már akkor
akkor lehet fejleszteni, különböző irányokba lehet elmenni, 2500 blueprintünk van, ez nagyon jó, kezdeném rögtön a kerámia műhellyel, és akkor utána lehet majd megnézni, hogy mi az, amit még a város szempontjából érdemes kifejleszteni. Például itt van ez az Aggo Guest Center, ami rögtön az oktatáshoz fog hozzájárulni, illetve ami nekünk majd még fontos lehet, ez az Architectural Office, mert ez fogja termelni a blueprinteket. Ez ingyenesen elérhető, és aztán ezeket lehet majd fokozatosan fejleszteni az egyes korszakok nyomán. Jöhet a fórum is, hogy politikailag is megerősödjünk, és a következőeket majd úgy lehet kioldani, hogy elérünk egy magasabb városháza szintet. Nyilván ehhez különböző feltételeket kell majd teljesíteni. Nagyon jó egyébként, hogy ezt is átdolgozták, a fejlődési fát, mert így sokkal jobban lehet majd ezeket látni, illetve itt pedig, ha azt tudjuk elérni, hogy az egyes frakcióknak megfelelő erejük legyen, akkor abban az esetben lehet a világcsoda építésének a lehetőségét megteremteni. Ami pedig még jöhet, ez a Macellum, mert ez meg a kereskedelemhez fog hozzájárulni. Itt már ez teljesen szabad, hogy mi az, amit kifejlesztünk. Lehet akár a raktárat választani, lehet akár a piacot választani, illetve lehet akár az erődöt választani, ez mindig attól függ, hogy milyen irányba szeretnénk elvinni a városunkat. Mivel azt mondtam, hogy a termelés irányába vigyük el a városunkat, ezért a Horreumot még mindenképpen kioldom. A következő pont pedig, hogy megépítjük ezt az Architectural Office-t, ezt próbálnám egy picikét messzebb tenni a várostól, egészen egyszerűen azért, mert ide majd hasznosabb épületeket akarok, olyanokat, amelynek a közelsége különböző bónuszokat tud adni ezeknek a fejlődő lakónegyedeknek. És akkor innentől kezdve jön az, hogy milyen épületeket kell megépíteni. Erősen ajánlott a játékot az alapfokozaton tartani, mert hogy van egy korlát, amit be kell tartanunk, ez pedig az 1200 ciklus, tehát itt nem nagyon ajánlom azt, hogy pörgessétek a játékot, így is elég sok mindenre kell rájönni, még nekem is, aki már harmadszorra vagy negyedszerre játsza ezt a játékot, mert nem egy egyszerű játékról van szó, cserébe viszont gondolkodtató, és majd nagyon szép város lehet ezzel tervezni. Vannak a különböző dekorációk, de minket most nem igazán ez érdekel, hanem az, hogy azért, hogy tudjunk építeni további épületeket, kéne nekünk agyag, illetve homok is. Az agyagot és a homokot is ezzel a queryvel tudjuk beszerezni. Megint ugye itt az a probléma, hogy ne építkezzünk túlságosan közel a város magjához. Most már 4 darab Surveyor kabint lehet letenni, úgyhogy itt én megpróbálnám kiterjeszteni még a fennhatóságunkat. Próbáljuk meg a lehető legnagyobb részbe fogni. Illetve közben meg is jelentek ezek a mutató számok, egészség, biztonság, együvétartozás, kedveltség és kreativitás. Úgy nagyjából így lehet ezeket lefordítani. Amíg zöldben vagyunk, az addig jó, de a különböző épületekkel, amiket most majd próbálok megépíteni, lehet ezeket növelni, boostolni. Kezdjük talán a kerámia műhellyel, ehhez pedig homokot kell gyűjteni. Ide, hogyha partra ezt elhelyezzük, X-el, illetve Y-nal lehet forgatni,
ezt az épületet. Amikor egyébként építkezel, akkor automatikusan pauzálódik a játék. Kiválasztjuk a homokot, és akkor már is föl tudjuk fedezni a homok titkait. 8 ciklus, amíg megépül, illetve rögtön akkor termeljünk agyagot is. Az agyag pedig mondjuk itt lesz mellette. Egyáltalán nem baj, hogyha egyelőre ezeket ide helyezzük el. Az talán egy hátránya még mindig ennek a játéknak, hogy igencsak nagyok az épületek. És ezek még a kisebbek közül valóak, a világcsoda az például über brutálisan nagy lesz majd. Közben én még azért nézem azt akkor, hogy milyen újabb épületeket lehet megszerezni, illetve kioldani. Itt például mondjuk 250 blueprintért cserébe hatékonyabban lehet majd kitermelni a homokot, követ, illetve agyagot, illetve jöhet majd egy ilyen aréna is, még azt nem tudom, hogy ez mennyibe fog nekünk fájni, de ezt például már rögtön meg tudom építeni, ami azért jó, mert akkor rögtön tudjuk fejleszteni a lakosságnak nyújtott szolgáltatást, különbözőek közül lehet választani, a biztonság az alapból növekszik, és akkor nekünk kell választani, hogy mi az, ami még fejlesztésre szorul. Alapvetően most úgy vagyunk vele, hogy 246-an vagyunk a városban, ebből 165-en elégedettek, például az egészségüggyel, és 81-el elégedetlenek. Ez még, mivel a zöld sávban vagyunk, teljesen jónak számít. Amit nekem mondjuk akár növelni kéne, egyelőre adószedőnk még nincsen, de az jó lenne, hogyha gyorsabban épülnének fel az épületek, tehát akkor bepipálom itt a kreativitást, és akkor ez is növekedni fog 68-al. A város egyébként egy folyamatos terjeszkedési kényszerben van, egyrésztről azért, mert hogy jönnek az újabb épületek, mondtam, hogy maguktól leszpónolódnak a házak, aminek következtében mindig több kaját kell termelni. Ugye lehet itt látni, hogy már 16,4, 16,5 és így tovább, amit fogyasztanak minden körben, tehát erre mindenképpen nagyon oda kell figyelni, hogy ebből probléma ne legyen. Ez azt is jelenti, hogy a következő blueprint, amit meg fogok szerezni, az a fejlettebb farmok lesznek, és akkor pedig már lehet is majd ezt akkor fejleszteni, hogyha rendelkezésre áll a megfelelő kő és agyag. Megjelent az első frakció, ők már ismerősek lehetnek a korábbi Memoriapolisokból, aranyat kínálnak, illetve katonai karaktert képviselnek. Ez azért fontos, mert hogyha mondjuk sok ilyen lesz nekünk, akkor el tudjuk vinni katonai irányba a városunkat. És ahogyan növekszik a városunk, úgy ezek a mutatók is egyre csökkennek. Most már például csinálnunk kell valamit majd az egészségüggyel, illetve ezzel a belonginggal is. Tehát most ezt a két mutatószámot kell majd növelni. Ez az Aesculapium, látható, hogy a latin elnevezéseket, illetve a görög-római stílust azt nagyon szeretik ebben a játékban. Ez kioldható. Kő kell hozzá, de ez mindjárt meg lesz. Ezáltal pont az fog növekedni, amit én leginkább szeretnék, hogy ez a belonging, és még egy választható tulajdonság. A követ pedig mindjárt meg fogjuk szerezni. Lehetséges, hogy én ezt itt megpróbálom fölfejleszteni, hogy gyorsabban tudjunk követ termelni. Illetve még egy farmot is le lehet majd nyomatni, csak az a baj, hogy maga a small farm is elég költséges. Simán jöhet ide még egy favágó, ez túlságosan messze van, de nem baj, kabinnal kiterjesztjük a
felhatóságunkat, és egyelőre egy frakciónk van, de ez a későbbiekben majd változni fog. Rengeteg sok frakció van a játékban, és mindjárt kigyűlik a megfelelő számú nyersanyag, de ezt az Agoge Centert, ezt már meg tudjuk építeni most, mondjuk építeném a városnak ezen másik részére. Pont a kreativitáson fog fejleszteni, amiből amúgy is eléggé jól állunk, akkor nyomassuk meg ezt a belongingot. A másodlagos mutatószámok azok mindig gyengébben fejlődnek, mint az alapmutatók. Jó, ki is költekeztük magunkat fából, viszont a fejlesztett querynek köszönhetően már ez sokkal gyorsabban fog jönni, és akkor itt úgy tűnik, hogy ezt is sikerült fölfejleszteni. Most az élelem elkezdett lejjebb menni, mert hogy egyre többen vagyunk, úgyhogy akkor majd ez lesz a következő, amit kell nekünk építeni, egy újabb farm. Vagy fölfejlesztjük még jobban. 200 fa kell ehhez. De lehet, hogy azzal jobban járunk, hogyha építek ide még egy farmot. Mert hogyha fölfejlesztjük a farmot, akkor addig, amíg az föl nem fejlődik, az a termelés az ki fog esni. Így viszont folyamatosan lehet vele termelni ezzel a régi farmmal, és akkor utána az új farm is egyre nagyobb növekményt fog majd biztosítani. A következő, amit érdemes lenne megépíteni, az talán ez az észkulápium lenne, hogy növeljük a lakosságnak az egészségét. Mert ebben a tekintetben nem igazán állunk jól, és úgy látom, hogy nagyon sok mindennek a fa lesz az alapja. Most már az új farm építésével együtt nagyobb lesz a növekmény, illetve többet is tudunk tárolni a raktárban. Raktárunk még igazából nincsen, de majd a későbbiekben az is lesz. Az lesz majd a Horreum. Via Edificum, ez jó lehet, ez pont az egészséget fogja növelni, ez nekem akkor kelleni fog, és ez meg is építhető. Ide le is rakjuk, az egészség alapból is növekszik, és akkor itt még a belongingot tudjuk egy kicsit turbózni, és amint kigyűlik a rendelkezésre álló mennyiség, akkor tudunk tovább építkezni. Ez lesz majd a harmadik szintű városháza, ezt is el kell majd valahogy érni. Most az egészség az már helyreállt, most ez az esteem, vagyis a kedveltség az, ami alacsony szinten van. Rá lehet egyébként szűrni, tehát hogyha azt mondom, hogy én esteemet szeretnék, akkor ahhoz fórumot kell építeni. Ez lesz az esteemnek az elsődleges mutatószáma. Lehet, hogy még simán le lehetne nyomatni valahova egy queryt. Hát ez eléggé a város központjában van, de ha egy picit távolabb tudjuk helyezni, akkor ez mindjárt mehet is. 8718 követ tudunk majd kitermelni. A játék elején az egy nagyon-nagyon lényeges dolog lenne, hogy minél jobban ki legyünk combosodva az alapvető nyersanyagokból. Fórum, ez már rögtön egy nagyobb épület, ide pont be lehet passzintani. Az esteem az növekszik, és a belonging, mint másodlagos mutatószám, ami most nincsen zöldben. Kicsit ilyen statisztikus elemző vonalra megy rá ez a játék, de szerintem ez egyáltalán nem baj, mert ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden lépésünket meg kell gondolni. Megérkeztek a kereskedők is, és ők pedig a kereskedelmi vonalat fogják behozni a városba. Itt látható az, hogy mennyire bíznak meg bennünk, ez ilyen se nem jó, se nem rossz, tehát ez egy alapvető bizalom, majd a későbbiekben ezt lehet erősítgetni. Nem vagyok elégedett azzal, ahogyan a fa az növekszik,
Viszont itt nincs is elég munkásunk, úgyhogy azt majd meg kell oldani. Viszont most minden mutatónk zöldben van, ami jó. Ahogyan megyünk egyre előbbre, úgy lehet majd egyre gyorsabban fejlődni, és itt, hogyha ráviszem az egeret, akkor látszik már, hogy mi az, amit megépítettem. Következő, ahova el tudnánk menni, ez mondjuk katonai fejlesztés, de ez pont akár jó is lehet, csak ehhez is fa kell, ez a prezidium, és lehet látni azt is, hogy ezt azáltal tudjuk elérni, hogy a hopliták frakciójának legalább 5-ös erőssége van, legalább 5-ös erősséggel rendelkezik. Amit talán nem építettem meg, ez a Via Edificum, de mindjárt ránézek. Via Edificum, azt már megépítettem, fórumom is van, arénám, kerámia, workshopom is van, de ilyen észkulápiumom az még nincsen. Na akkor ezt helyezzük ide az Agoge Centerhez. És másodlagos tulajdonságként pedig akkor ezzel erősítsük fel az egészséget. Ezt is fejleszteni kéne már, csak ez a fa, ami szűk keresztmetszetként jelentkezik. Itt láthatóak a különböző frakcióknak a jellemzői. Itt az, hogy ő mennyit fizet, akár meg is lehetne emelni az adójukat. Ahogyan egyre erősebbek lesznek a frakciók, úgy válik lehetővé az egyre újabb épületeknek a kifejlesztése. Jelenleg 25-ös a megbízhatósági szintünk, ez egy alapmegbízhatósági szint, illetve egy kerületet foglalnak el, akár, hogyha komoly probléma van velük, akkor ki is lehet őket söprűzni, és ő nekik még egyelőre erejük nagyon nincsen, pedig ilyen jó kis dolgokat lehetne akkor építeni. Megkaptuk a kreatív elmék jellemzőt, és ezáltal tudunk prezidiumot majd építeni. Szerintem akkor ezt lehet, hogy mindjárt meg is tesszük, de a városháza fejlesztés az most fontosabb lenne. Kicsit most fölpörgetem a játékot. Itt sem olyan brutálisan gyorsan fog menni, de azért egy kicsit gyorsabban, ugye a korszaknak már a negyedét letudtuk. Homokból közben elég jól állunk, és agyagból is. Hát ez a fa, ami olyan, hogy problémás, úgyhogy akkor még egy favágót fogok ide telepíteni, és lehet, hogy még egyet, mert hogy ez, ahogyan a nagyanyám mondaná, nem kér enni, nem túlságosan nagy a fenntartási költsége, viszont mindennek az alapja úgy látszik a fa. Most tudjuk felfejleszteni Villa Domitianust 3. szintre. És látható, hogy közben a mutatószámok már csökkentek, viszont most a 2 új favágóval meg fog boostolódni a fatermelés. 2 új nyersanyag jött be, ami már igazából nem is nyersanyag, hanem valamennyire feldolgozottnak számít, ez pedig a wooden beams, vagyis a fagerendák, amit az ácsműhelyben tudunk majd készíteni, illetve a feldolgozott kő, amit pedig a stonemasonben tudunk készíteni. Itt pedig ezt le tudnánk rakni, ezt az új dekoratív elemet, ezáltal csökkenteni lehet az incidenseket a szomszédok között. Ez még egyelőre nem fog kelleni, újabb épületek fognak nekünk kelleni, úgyhogy megyek is az épületfejlődési fájához. Például rögtön ez a prezidium, ez jó lesz nekünk, és szenátust azt még nem tudok, hogyha az egyik eléri a 8-as erősséget, ezek nagy valószínűséggel a hopliták lesznek, akkor fogok tudni. Monumentumot viszont fogok tudni építeni, mert hogy ez a erődnek felel meg. Na, akkor úgy tűnik, hogy nagyon katonai irányba fogjuk elvinni ezeket a dolgokat, de nem baj. Jöhet a prezidium ide, kicsit még talán arrébb is,
Ezáltal tovább fogjuk tudni erősíteni a hopliták frakcióját, illetve amint meg lesz a 300 fa, abban a pillanatban jöhet majd a monumentum is. Ez a prezidium önmagában csak 250 biztonsággal fog járni, hogyha megépül, de ez pont jól fog jönni, mert a biztonságunk már igen gyenge lábakon áll. Új frakció, a római plebeiusok, ők a politikai vonalat fogják behozni a városba. Felépült a prezidium, ezáltal biztonságunk az jelentősen megnövekedett, kérem szépen, és most akkor ezerre rá kéne menni a monumentumra, csak ugye itt ezzel az a probléma, hogy ehhez még megfelelő számú munkás is kelleni fog. Például ezeket is ki lehet fejleszteni, hogy tudjuk a kőnek, illetve a fának a feldolgozott állapotát is prezentálni, most már ez is fontos lenne. Hogy állunk a frakciók tekintetében? 12-es a hopliták frakciójának az ereje, a kereskedőké 4-es, ez időről időre növekszik, hogyha most még építek egy stációt, akkor azzal már még jobban lehet ezt az erőt növelni. A stáció pedig itt elérhető, de nincs is elegendő blueprintünk. Ebből akkor viszont az következik, hogy az Architectural Office-t azt kéne fejleszteni. Ebből csak egyetlen egy lehet, ebből az építészeti irodából, és meg kell várni, amíg elegendő számú munkás fog kigyűlni. Akkor lehet majd fejleszteni. Elég könnyű egyébként elveszni a különböző épületek között. Idő kell, hogy megszokja az ember ezt a sokféleséget, bár a mostani menürendszer az már sokkal logikusabb, mint ami volt. Sokkal jobban átlátható, hogy mi az, amerre el kell mennie az embernek. Ez eléggé fontos, hogy az egyik frakciónak az erejét megnöveljük, mert ezáltal tudunk hosszú távon új épületekhez jutni. Szerintem kezdjük a feldolgozott kővel, mert a fa az jobban fog kelleni mindenhez is. Megint figyelni kell az ennivalóra. Ahhoz, hogy második szintű farmot tudjunk építeni, illetve föl tudjuk fejleszteni erre a szintre, pedig már arany és a feldolgozott kő is kell, illetve tetőcserép is. Úgyhogy akkor egyelőre még marad a következő farm megépítése, de ehhez ki kell terjeszteni a fennhatóságunkat, és talán ne is erre, hanem itt erre, mert itt akkor nagyobb zöld rész áll rendelkezésünkre, de talán még ez is jöhet simán, és akkor jó nagy helyet fogunk kapni ezáltal. Megvan a stációhoz szükséges blueprint, ezt megvesszük, illetve rögtön meg is építjük. Itt egyébként jelzi azt, hogy mire is lenne szükség, majd hogyha lesz tetőcserepünk, akkor fogjuk tudni megépíteni ezt az épületet. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Nézzük akkor tovább. A 424. ciklusnál tartunk a játékban, és sok mindent kéne még itt rendbe rakni. Többek között azt is el kéne érni, hogy formázott fát tudjunk
készíteni, illetve a tetőcserép az nagyon fontos lenne. Azt mindjárt meg kell találnom, hogy hogyan lehet majd kioldani, de valószínűleg, hogy ez is a production fülön lesz majd. Minden esetre egyenlőre akkor egy ácsműhelyt fölhúzok, méghozzá szerintem ide a külvárosba, ez teljesen jó lesz nekünk. És itt már lehet látni, hogy milyen célok vannak folyamatban, amik teljesülni fognak. A két legerősebb frakció a hopliták, illetve a kereskedők. Itt úgy tűnik, hogy ünnepelnek a polgárok. 48% az ünneplés következtében az incidensnek a lehetősége, és ez sikerült is, mert hogy kitört egy felkelés, és ezt meg tudjuk állítani, hogyha egy kulturális karaktert mobilizálunk. Erre közben megérkeztek a Man-szigeteki druidák, őket befogadjuk, és viszont a fórumot megrongálta ez a tűzvész, illetve ez a felkelés, úgyhogy ezt is meg kell oldani, és pontosan azért kell megoldani, mert most minden mutatószámunk nagyon leesett ennek következtében. Ugyanígy az arany is hiányzik most éppen, mindjárt véget ér az ünneplés. Azt hittem pedig ez egy jó dolog lesz, de úgy tűnik, hogy nem jó, mert csak növeli az incidensek, illetve a lázadások számát. Meg lehet növelni, hogyha egy ilyen kulturális karaktert berakunk, a fórum által okozott elégedettséget, ezt most tegyük is meg, és akkor nagyon gyorsan találjunk ki valamit, ami növelni fogja az alapvető mutatószámokat. Most már jó sok minden van egyébként, amit ki lehet fejleszteni. Itt van például ez a Poletarian, ami egy kicsi kereskedelmi kerületnek felel meg, és ezáltal az egészséget, illetve egy választott jellemzőt lehet még növelni, és itt lesz majd még egy politikai kerület is, amit szintén ki fogunk tudni oldani, amint lesz elegendő pontunk erre. Via Edificumot már megépítettem, itt látható egyébként, hogyha ide fölnézünk, csak itt nem tudom egyszer a kettőt megmutatni, de a Constraints-nél láthatjátok, hogy mi az, amit már építettünk, illetve mi az, amit még nem, és kerámia műhelyt még nem építettünk, ezáltal az egészség az rögtön megnövekszik, talán amit a legfontosabb lenne növelni, az most az egyvétartozás, a belonging. A kereskedőknek az a kérésük, hogy hadd terjesszék ki a területüket, ezt most meg fogjuk engedni nekik, így ezáltal már más kerületekben is tudnak majd terjeszkedni. Nem túlságosan elégedettek a lakosok, ez látszik, de lassan-lassan azért össze fogjuk szedni magunkat. És úgy tűnik, hogy újabb farmra is szükség lesz, illetve akár a meglevőt is lehetne már majd növelni. Mondjuk őt, amint összegyűlik a 150 kő. Az egyébként egy nagyon-nagyon nagy gáz, hogyha kifogy a kaja. Tehát erre mindenképpen figyelni kell. Valamennyire sikerült az egészséget helyreállítani, de még bőven messze vagyunk a jótól. Ami nincsen még nekünk, ez a Poletarian, illetve a stáció. A stációhoz már tetőcserép fog kelleni, illetve monumentumunk sincsen még. Hát ezek mind-mind köves történetek. Egy újabb farm az viszont mindenképpen jöhet, így ide, amennyiben nem tudok még egy Surveyor Cabint építeni, de úgy tűnik, hogy tudok, és ezzel nagyon nagy részét be is tudom foglalni ennek a partnak. Örülök neki, hogy ezen a részen kezdtem el építkezni, mert úgy tűnik, hogy sokkal szabadabban tudok terjeszkedni, mint eddig. Jöhet a farm körülbelül ide, azért, mert itt ne vegyük el a helyet a homok, illetve a kő termelésétől, és én úgy látom, hogy
követ is kéne nekünk még szerezni. Itt eléggé sok kő van, illetve annál több homok is, de ez a two-in-one, majd akkor kétszeresen tudjuk hasznosítani ezt a dolgot. Mondjuk így, hogyha ide beépítjük, és elkezdünk követ termelni, akkor ez nekünk jó is lesz. Mert úgy tűnik, hogy most már a kő az, ami hiányzik. Itt van egy helyreállítható épület, ami, hogyha meg lesz az elegendő számú kő, akkor helyre is fogjuk állítani. Akár le is rombolhatnánk, de hogyha leromboljuk, akkor minden frakció bizalma 10-zel fog csökkenni irántunk. Az pedig nem hiányozna. A játék zenéje egyébként jelzi, hogyha probléma van, most nem tudom, hogy mennyire hallatszik, de az ilyen mélyebb tónusú hangzás, ami most hallatszik, az például azt jelenti, hogy igen, gázok vannak, különösen az esztémmel, illetve a kreativitással. Most ezt helyreállítjuk, meglátjuk, hogy mi lesz belőle, meg tudjuk építeni közben ezt a piacot is. Szerintem ezt ide berakom, és teljesen jó lesz itt. Az egészséget azt növeljük, és akkor rögtön növelhetjük mondjuk a kreativitást így első körben. Itt úgy tűnik, hogy úgy tudtuk helyreállítani ezt az épületet, hogy igazából csak kinyertük a romokból a megfelelő nyersanyagokat, de ez sem olyan nagyon rossz, így, mert így viszont akkor tudunk építkezni. Nézzük, mi a helyzet a frakcióknál. A legerősebbek a hopliták, a második pedig a kereskedők, akiknek már ezt az officina pecuniáriát is ki lehet fejleszteni, és erre egyébként van is megfelelő nyersanyagunk, csak a blueprintet kell nekem kioldani. Ez gyakorlatilag egy pénzverdét fog jelenteni. És akár, ha akarnánk, akkor meg is lehetne tanulni ezt a technológiát, nem megvenni, ami azt jelenteni, hogy ez 200 ciklusba kerülne, viszont akkor nem kéne semmi blueprintet fizetni érte. Hát erre most nincsen időnk, hogy őszinte legyek, úgyhogy nyomassuk inkább ezt a dolgot minél előbb. Ez viszonylag kicsi épület egyébként. Ide teljesen jó lesz. Csak azt nem tudom, hogy ez most miért nem növelt egyéb tulajdonságokat. Ja, de azért nem növelt, mert ez csak az egészséget növeli, és itt nincsen választható jellemző, amit növelni tudna. Oké, az egészség az már helyreállt, most akkor ezt az esteemet kéne növelni. Az egészség az nagyon helyreállt, ez azért jó, mert hogy 20%-kal kevesebbet fognak fogyasztani, és akkor nekünk most az agyagra kéne még rámenni, ez a következő pont. Ide ezt be tudom építeni, itt rengeteg agyag van, kicsit jobban benne van a város területében, ami már lehet is látni, hogy egyre nagyobb lesz, és egyre jobb házak jelennek meg, mind természetesen ezt a görög-latin stílust képviseli. Közben ISIS követői megjelentek a városunkban, bebocsájtást kérnek, elfogadjuk őket. Alapból az elején érdemes még minden frakciót elfogadni, de utána majd erre is figyelnünk kell, hogy a köztük levő ellentétet valahogyan csillapítani tudjuk. Jöhet akkor ez a politikai kerület, és ehhez csak elegendő számú munkás kell. Még várunk egy ciklust, és meg is lesz ez is. És ez pedig az lenne a nagyon jó, hogyha le tudnánk rakni valahova a központ közelébe. Hát most ezt ide fogom tudni lerakni. Esteem növekszik, és ezzel együtt, aminek még növekednie kell, az szerintem most így első körben a kreativitás. Aztán lassan el kéne indulni a világcsoda
felé is, mert a rendelkezésre álló időnknek lassan a fele már lejár. Most viszont tudjuk fejleszteni tovább a városközpontot, 4. szintű lesz immáron, ami által több új épület fog megint megjelenni. Megkaptuk most azt az épületet, ami majd tetőcserepet tud készíteni, illetve azt is, ami téglát. Isis papjai kiterjeszthetik a felhatóságukat, és itt jelzi is nekünk az új lehetőségeket. A tetőcserép lesz most a fontosabb, ez is 250 blueprintbe kerül, és utána pedig jöhet a tégla is. Mert hogy stációt csak akkor tudok építeni, hogyha van tetőcserép is. Illetve lassan a kereskedelem irányába is el kéne mozdulni, ezt nyugodtan ki lehet ide pakolászni, és közben pedig még egy Surveyor Cabin áll rendelkezésünkre, de ezt nem lehet a mocsára építeni, ezt maximum ide tudjuk építeni, viszont ez azért lesz jó, mert ide akkor még el fognak férni farmok. Hogyha ez szükséges lesz, és szerintem egyébként egy idő után szükséges lesz. Jó, tehát alapvetően erről szól a játék, hogy nagyon oda kell figyelni arra, hogy a nyersanyagokat menedzseljük, utána meg még majd egy csomó más dologra. A farmot azt mindjárt föl fogom fejleszteni, csak megvárom, amíg kigyűlik a szükséges létszám, ez megvan. Itt a munkásokra gondolok, és úgy tűnik, hogy egy barrikádot beépítettek nekünk, és hogyha 6 darab barrikádot fölhúznak, akkor elveszítjük a játékot. Na, ez még most pont nem jött jól. A makedóniai fenyegetés, ez a korábbiakból már ismerős lehet, a biztonságot semmiképpen nem áldoznám fel, az aranyat sem, de kaját azt tudok erre adni. Ki tudjuk-e ezeket a barrikádokat valahogyan piszkálni, mert ez nagyon fontos lenne. Hogy valahogyan ezeket a barrikádokat el tudjuk tüntetni, vagy ezek ilyen végleges dolgok, remélhetőleg, hogy nem véglegesek, és azt sem tudom, hogy miért zárták le. Nézzük meg a különböző frakciókat. Hát elvileg pedig mindenkinek növekszik a bizalma irányunkba, közben már ilyen empóriumot is lehetne kifejleszteni. Nézzük csak. Domus, stáció, azt még nem, Castrum, és még a Domust sem, és ezeket sem. Tehát amilyen piros lakattal jelenik meg, ott nem tudunk mit csinálni, viszont azoknál, amik ilyen lakattal jelennek meg, azokat már ki lehet oldani, feltéve, hogyha elegendő blueprinttel rendelkezünk. Most akkor nézzünk egy ilyen szkóla épületet, amint lesz elegendő számú munkásunk. Most úgy tűnik már a munkások azok, amik problémaként jelentkeznek. Megint hallatszik a zenéből, hogy nem minden görbe. Szkóla. Hatalmas nagy épület. Csak ide fogom tudni építeni. A kreativitást azt növeljük, és akkor növeljük még most a belongingot. Kajával eléggé jól állunk, de majd lehetne még a farmoknak a termelését növelni. Ez a barrikád eléggé aggasztó. De hát úgy csinálták meg, hogy egy pillanatra se unatkozzunk. Tehát ez látszik ebből a játékból. Druidek ki akarják terjeszteni a felhatóságukat, ám tegyék. Itt ezek elbarikádozták magukat. Nem lehetne oda küldeni valami katonaságot, vagy valamit, nem tudom, találjunk ki valamit. És 1300-an laknak már a mi városunkban. Van már szkólánk is, de nagyon gyengén muzsikálnak még ezek a mutatók. Egyedül az egészség az, ami a célos. Ilyen helliánk már van,
mindjárt lesz stációnk is. Azt nézem, hogy mi az, ami nincsen, de ezek közül csak a stáció nincsen még meg. A makedóniaiak köszönik szépen az ajándékot, és ezáltal megkaptuk ingyenes technológiaként a Ludus Magnus. Most jöhet a stáció. Az is egy jó nagy épület. Mondjuk úgy ide. Na, ez végre 3 mutatószámot is fog növelni. Mindenképpen növeljük az Esteemet, bár ez nem nagyon jelentős mértékben fogja ezt megnövelni, de a semminél több, illetve ezt a belongingot is. És ez nagy boostot fog adni a hoplitáknak is. Viszonylag gyorsan föl fog épülni, és a szenátusig kéne eljutnunk, mert akkor tudunk törvényeket beiktatni. Itt a szenátus, ez már mehet is, igazából csak a munkás gyerekek kellenek, hogy meglegyenek. Úgy tűnik, hogy akkor ez is nagyon fontos ebben a játékban, hogy célra tartva egyenesen egy fejlődési fán végig menjünk. Itt lesz viszont a szenátus, ez egy jelentős boostot fog majd adni, amint fölépül. 21-22, most meg vagyunk, ekkora brutál nagy épület, hát ezt maximum ide tudom tenni, nem baj, majd lehet, hogy akkor errefele fog terjeszkedni a város, meg talán még ide. Oké. Növekedni fog az Esteem, és növekedni fog a belonging és a kreativitás, és aztán a safety-t majd valahogy megoldjuk, a biztonságot. És ezzel már nagyjából egyenesben lesz a városunk, ami a különböző mutatószámokat jelenti. Valószínűleg, hogy a barrikádok is akkor jelentkeznek, hogy ők nagyon elégedetlenek. Ezáltal pedig egy új lehetőség nyílik meg a játékban, ami nem más, mint a rendeletek vagy törvények. 200 aranyba fog majd ez kerülni, hogy beiktassunk egy törvényt, különböző lehetőségek vannak, de ahhoz, hogy ez megvalósuljon, még legalább 2 frakciónak kormányzatot kell alapítani, és abban az esetben tudjuk ezt elérni. Most kéne odáig eljutni, hogy ez az Emporium, ezt ki tudjuk oldani. Ez a Ludus Magnus, ez már megépíthető. Itt is van. Ide megpróbáljuk a szenátus mellé. Esetleg. Vagy egy picikét távolabb. Növekszik a kreativitás, és akkor növeljük még a biztonságot is. Most már egyre gyorsabban lehet építkezni, ami egyáltalán nem egy rossz dolog, de mindenképpen a világcsodát még el kéne érni. Ez gyakorlatilag egy gladiátoriskola egyébként, amit most megépítek. Picikét följebb mentek a mutatók, még ezt a 3-at kell gatyába rázni. Igazából most már könnyedén lerakhatjuk ezt a szobrot is, már hogyha van ahova el tud férni. Praktikusan maximum csak ide, vagy esetleg ide fog elférni. Jó kis Zeus szobor. Kéne nekem még a téglavető is. 250 blueprint, és akkor ezzel egyidejűleg a macellum lesz a kereskedelemnek az alapja, úgyhogy akkor most menjünk rá erre, hogy legyen macellumunk. A hopliták kérték azt, hogy iktassunk be egy rendeletet, méghozzá ezt az Axe Sharpeninget, ezt most benyújtjuk, és ez pedig meg fogja állítani a bevándorlást a városba. De szerintem elég lesz, hogyha ez csak rövidebb ideig nyújtjuk be. És akkor innentől kezdve nézzük, hogy vajon átmegye ez a rendelet. És átment. Mind a hopliták, mind Isis követői erre szavaztak. Viszont azt pedig, hogy lezárjuk a kapukat, azt elutasították.
Itt a macellum, ezt mindjárt meg fogjuk tudni építeni, de előtte jöjjön a téglavető. Ide jó ki a csicsóba. A 35-ös már a hoplitáknak az erőssége, ami azt jelenti, hogy valószínűleg a Circus Maximusig fogunk tudni eljutni, mert amíg fölépül egy világcsoda, az is 200 ciklus. Itt viszont jó nagy hely lesz majd a Circus Maximusnak. Következő, tehát a macellum lesz, vagy a munimentum. Igazából, ha a munimentumot növelem, az is jó lehet, mert azzal a hoplitákat fogom helyzetbe hozni. És mindjárt ez is meg lesz, csak megfelelő mennyiségű homok kell hozzá. Csak közben a homok meg nem nagyon növekszik, viszont hogyha ezt itt átállítjuk, akkor onnantól kezdve intenzívebben fogja termelni a homokot, és akkor meg fogjuk tudni oldani azt, hogy építsünk egy munimentumot, és utána pedig jöhet majd a macellum is. Ez egy pont ide is fér. Növekszik a biztonság, növekedjen a belonging és az esteem. Igazából mindegyiket kéne növelni, de ezt már majd inkább a világcsoda után fogjuk tudni megtenni. Lehet különböző barikádokat építeni, ezeket ki lehet terjeszteni, hogyha akarjuk, arra lesz jó, hogy megvédje a várost a betörésektől, illetve alapvetően a különböző incidenseket is csökkenteni fogja, tehát bizonyos városrészeket lehet választani majd idővel. A szépség hibája az, hogy nagyon nyersanyag igényes, illetve nagyon munkás igényes is a dolog. Most szerintem úgy nézünk ki, hogy már elértük a 40-es frakció erősséget, ami azt jelenti, hogy akkor, hogyha megvan a 2000 blueprint, akkor meg tudjuk vásárolni a Circus Maximusnak az építési lehetőségét. És egyre engedem be az újabb frakciókat, illetve teljesítem a kéréseiket. Circus Maximus, gyere szépen, és rengeteg sok mindenbe fog kerülni, többek között homokba, téglába, 50 munkásba, a többi viszont már megvan, még az arany is. Viszont a macellumot még meg akartam mutatni, úgyhogy azt most le fogjuk ide pakolni. A városnak teljesen másik részére tervezem. Ez gyakorlatilag egy kereskedőház, kereskedő központja lesz a városnak. Növeljük az egészséget, illetve a többi is. A kreativitást is lehetne, mert hogy jó lenne, hogyha minél gyorsabban tudnánk pörgetni ezeket az épületeket. Mert hogy ez azt jelenti, hogy akkor ami feleslegessé vált, abból én tudok eladni, és ami pedig hiányzik, abból tudok venni. És a hiányzik, az pedig a homok lesz, ez eléggé jól látszik. Hozzátéve, hogy miután állandóan ugye gyártja a tetőcserepet is, ezért lassabban tud alakulni ez a dolog, mint én azt szeretném. Kereskedő utak, itt lehet látni, hogy eleve egy kereskedő út, az már nyitva áll, a többit az pénzért kell megnyitnunk, a Vasset-től itt látható, hogy miket vehetünk, illetve itt látható, hogy miket tudunk eladni, homokot viszont tudunk venni, ez jó. Vegyünk egy párat, csak az a baj egyébként, hogy nem túlságosan
jó áron mérik ezt nekünk. Ha azt mondom, hogy veszek 100-at, és azt mondom, hogy mondjuk a kőből pedig eladok 50-et, akkor így egy -100-zal jók vagyunk. És innentől kezdve már sokkal egyszerűbb lesz majd a Circus Maximust megépíteni. A téglát azt szerintem gyorsan pótolni fogják, legalábbis remélem, mert az nem kell máshoz. És most fogjuk tudni megépíteni mindjárt a Circus Maximust. Pont szerencsére a munkások is elegen lesznek, és egy ekkora brutál nagy épületről van szó, úgyhogy ezt most ide be tudjuk rakni. 128 ciklus, ameddig ez meg fog épülni, viszont közben minden mutatószámunkat is fölnyomta. Azt kérik a római plebeiusok, hogy a hétköznapi áruk rendeletet iktassuk be. 20%-kal több bevételt remélhetünk, hogyha adóztatjuk az adott frakciót. Úgy tűnik, hogy lehetne egyébként korrumpálni is a szavazásokat. Ez tetszik. Benyújtjuk, és meglátjuk, hogy hajlandóak-e ezt elfogadni. Közben még egy barikádot fölépítettek, ami nem jó, és nem fogadták el, mert hogy a hopliták és ISIS követői túlságosan erősek voltak ahhoz, hogy ezt elfogadják. A következő korban viszont lehet majd a elszeparált kerületeket újra nyitni. Nézzük meg még, hogy mit tudunk majd itt csinálni. Igazából most azzal, hogy elkezdtük a világcsodát építeni, minden elkezdett nagyon szép és jó lenni, minden mutatószám szépen alakul, egyedül még az esteemet kéne növelni, egyébként akár egy következő világcsodát is lehetne építeni, mert úgy tűnik, hogy most már több frakciós elérte ezt a szintet, viszont arra gondoltam, itt nem nagyon tudok rászűrni, hogy ami az esteemet növelni, az ez a domus lenne, úgyhogy ezt a domuszt még mindenképpen szeretném megépíteni, hogyha lehet. Igazából ez megint csak munkaerő kérdése. Betesszük a domuszt, ahova elfér. Most már egy idő után ez mindig így lesz a játékban, hogy ahova elfér, oda tudjuk berakni. De valahova oda próbálnám, hogy azért viszonylagos közelségekben legyen a lakóházakkal, hiszen úgy jobban érvényesül az ő bónusza. Itt a földek miatt ezt nem tudom berakni, akkor mégiscsak itt a város szélére kell ezt megépíteni. Jöhet a domus, és ez rögtön az esteemet fogja fölnyomni, és így minden mutatónk akkor zöldbe fog kerülni, közben pedig már csak 92 ciklus, és készen van a nagy mű is, a Circus Maximus. Egy templomot is lepakolnék valahova, bárhová, ahol elfér. Ide mellé még pont elfér. Okay, belonging növekszik, esteem növekszik. És mindjárt készen is van a Circus Maximus. És most mindenki boldog és elégedett. Meg is kezdődött az ünneplés. Akik ennek a legjobban örülnek, természetesen a hopliták. Már csak a kis száguldó kocsikat nem látom itt. Ez a táblázat, ez arra vonatkozik, hogy a különböző korszakokon belül az egyes ciklusokig mennyi pontot kell gyűjteni, hogyha sikerül például a 600. ciklusig 12 000
erőforráspontot gyűjtenünk, vagy mondjuk, hogy 600-an legyenek elégedettek a tevékenységünkkel, akkor megkapjuk az adott mérföldkőért járó jutalmat. Van, amit például nem sikerült elérnünk, nem sikerült például azt elérnünk, hogy 12 darab épületet építsünk föl a 600. ciklus végéig, de a 900. ciklus végéig 20 darab épületet már sikerült fölépíteni, és akkor majd itt lehet látni, hogy mennyit kell elérnünk a végéig. Úgy látom, hogy a frakciók összesített ereje az már megvan, 160-as, tehát az pipa. Egy híján a 30 épületpontunk is megvan. Még a lakosság elégedettségén kell növelni, illetve az erőforrás pontokat kell majd még megszerezni. Tudjuk fejleszteni még a villát 5. szintre, és gyakorlatilag már alig van ebből a korszakból, lehet tovább fejlődni a következő korszakba. Akkor én azt gondolom, hogy induljunk tovább a következő korszakba, még megmutatom, hogy milyen város sikerült alkotnunk, és indulhat a korszakváltás. Az antikvitás korszak végén lehet látni, hogy Andreas Domitianus polgármester, illetve uralkodó Crafting városában az egyes korszakokban milyen épületeket épített meg. Ez egy látványos része a játéknak, egyenként megmutatja nekünk a különböző ciklusokban milyen épületek épültek föl, és a vége az egésznek pedig a világcsoda lesz. Lehet ezt egyébként gyorsabban is pörgetni. Gyorsan megmutatom, hogyan nézett ez ki. De akár át is lehetne ugrani az egész kinematikát, és végül itt az 1039. ciklusban sikerült a Circus Maximust megépíteni. Ez nagyon fontos, hogy annak érdekében, hogy tovább tudjunk fejlődni, megépítsük a világcsodát az adott korszakon belül. Legalábbis az ókorban így működött, a középkorban lehet, hogy teljesen máshogyan fog működni. Vége Makedónia fenyegetésének, mit fogunk választani? A rómaiak mellé állunk, vagy a rómaiak ellen fogunk fordulni? Igazából, mivel ezek a pontok még hiányoztak a mérföldkövek közül, ezért akkor ezt választanám inkább. Úgy tűnik, hogy egyedül a frakciók erősségét sikerült teljesíteni, a többit azt nem, pedig azt hittem, hogy ez itt azáltal, hogy végigért, ez sikeres volt, de legalább egy célt sikerült teljesítenünk. És akkor itt még be kell azt állítanunk, hogy mi az, amit megőrzünk az utókor számára. 11 ilyen memóriapontunk van, a 11 memóriapontot tudjuk elkölteni, ezáltal meg tudunk őrizni kerületeket, lehet, hogy nem is kell mindegyiket, illetve épületeket, például az arénát, mondjuk amihez még talán ragaszkodnék, az a fórum, a stáció az már eleve egy megőrzött épületnek számít, és még akkor mondjuk őrizzük meg talán a Via Edificumot, illetve ezt a kereskedelmi kerületet. És akkor itt még tudunk választani, hogy mi az, amit szeretnénk a következő korban. Szerintem menjünk tovább ezen a craftsman vonalon, de sokfajta vonal van, tehát akár változtathatnánk is.
ezzel beléptünk az új korszakba, a középkorba. Köszönöm szépen a figyelmeteket, ez volt a Memoria Police gameplay sorozat első részének bemutatása. Ha tetszett ez a videó, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Figyeljétek az Andrews City Live csatornáját, mert holnap egy igazi vérbeli stratégiai stream fog következni a hétvégi streamek sorában. Mindenkinek kellemes hosszú hétvégét kívánok! Sziasztok!